Sziasztok, srácok! Ebben a videóban elhoztam nektek egy újabb Robloxos videót, egy ilyen tanár-bácsis horror lobby. A videó végén elárulom majd a nevét a játéknak, ez a Robloxon belüli játék. Én valójában Versec Vizalán vagyok, úgyhogy kezdjük is el, ne is húzzuk tovább az időt. Play és easy. Na nézzük. Először easy meg. Én amúgy ezzel még nem játszottam, úgyhogy fogalmam sincs mi. Egy gomb van, ezt megnyomjam. Nem mindegy. Itt van egy ilyen, lehet ugrálni a hasán. Menj már. Na, ott egy nyíl, és akkor ezt az asztalt, oppa, magától felvettem. Ide kell tenni, és így. Jó. Ez megvan. Ugrok. Ez ilyen horror lobby, úgyhogy szinte a nagy része tudja, hogy jobbik lesznek. Hoppá, leszem. Húha. Így, és így, és így. Jó. Így itt vannak ilyen robuxos dolgok, de engem kit érdekel. Jó. Az a jó, hogy játszottam több lobbival, horror lobby, meg tudjátok nézni a csatornámon ott egy picikét, hogyha lejjebb mentek, ott meg lehet nézni, és ez az egy horror lobby játék, ahol nem színes a háttérkép. Az a fura. Hogy nem színes. Hoppá, itt fel tudtam volna ugorni. Csak belaggoltam picit. Jaj, hoppá. Így, és így megyünk tovább. És ez tényleg ez az első lobby, nem színes. Hogy lehet? Jaj, felvettem a létrát. Ja, de kell. Úristen, kész katasztrófa ez. Így. Amúgy valójában, hogy van ilyen létrás, tudja, hogy lesz többször is, ha már ennyiszer volt. Tudja, hogy lesz még több is. Erre vagy ja, de erre. Először mindig a jót csinálom, utána meg mindig a rosszat. Az hogy lehet? Nem, kijöttem. Itt mi van bent? Ott van a tanterem. De itt még nem lehetett kimenni. Nem mindegy, nem értem én sem. Júj. Ez kiszökött. Merre menjek? Megyek erre. Ugyan utánam. Ott egy kulcs. Jó, futás. Ez mire kell ez a kulcs? Azt nem tudom. Sajnos. Jó, hogy ez nagyon jön utánam. Merre kell? Ide való. Ez egy tornaterem. Ez valójában egy tornaterem. Tesiterem. De hogy milyen? Hát innen leesne valaki, nem hinnem, hogy túlélné. Igaziból lenne ilyen. Hoppá. Ez mi? Juhi! Na, ezt így kéne, vagy ez nem törik el? A régi horror játékokban? Akkor nem. De mondom, innen leesne valaki, annak vége. Hoppá. Vége. Kitör a bokája, a nyaka, a lába, vagy lába az a boka, ugyanaz mindegy. Minden kitörik. Még a keze is. Innen leugorna valaki. Így. Itt mit kell? Ez mi az a piros gomb? Eltűnt. Ja? Megnyom. De ez tovább megy, vagy ki kéne... Jój! Majdnem, pedig azt hittem nem kell kiugorni. És ezek meg ilyen ugráló féleségek. Nem tudom még. Na mindegy. Így. És akkor itt mit kéne csinálni? Ja, ez árnyék. Labdát. És mit kell itt csinálni? Mit kell itt csinálni ezzel? Jó, oda kell bedobni. Értem. Ott van valaki. Fogalmam sincs ki az. Jó, ez is kerget. Nem át. Gyorsan futni kell, ott annyira be kell menni. Tehát én eddig ezt a játékot ide nem tudom, hogy hol tartok. Felénél, 3-4-nél, a végén. Fogalmam. Jaj.
úgyhogy nem tudom. De én eddig ezt a játékot 10/7-esre értékelem, megint a labda. Ja, most azt kell eltalálni. Hoppá, az nem sikerült. Így, és akkor most úgy. Jó, sikerült. Végül is sikerült. Én úgy láttam, nem sikerült, de a játék a biztos. A játék az jobban tudja, mint én, úgyhogy... Na itt mi van? Jó, lézer tényleg. Elfelejtettem, hogy az ilyen obbiknál szokott ilyen lézer is lenni. Sokszor bele szoktam menni. De most itt áll az égnek, nem. Így. És itt merre kéne menni? Ja, de erre. Ja, nem erre, ja. És akkor itt merre? Így. Na és nem úgy élőben már vagy 100-szor kitört volna a bokám, és itt mit? Ja, ez olyan, mint az a rendőrös obbi, az ilyen rendőrös obbi, az is ilyesmi volt. Nem tudom, hogy ismeritek-e, de majd abból is lesz egy videó, mert azt még arról nem jutottam videóra, úgyhogy azt már régebben játszottam vele. Viszont nagyjából elfelejtettem, hogy mit kell azzal csinálni, úgyhogy ja. Hiába viszem ki másodjára, harmadjára, negyedjére, 1 hónap után vagy 1 év után elfelejtem. Úgyhogy ja. Jó. Mi ez a zöld gőz? Jó, nem akarom megtudni. Nem tudom mi. Na mi lesz itt? Autóversenyzés. Menj már. Autóversenyzés. Piros, zöld. De hát ez talán zöld. Nem már, hát ez csinál. Itt van ilyen gyorsító, is. Gyorsító. Most én volt első. Úgy csináld, tanárbácsi. Első volt, jó? Így. A tényleg ugrani nem lehet, nem akarsz. Nem tudom, minden. Jól maradt. Nem. Mi? Ugrani nem. Kell valami. Júj! Nem láttam ezt a rudat. Ó. Ez nem láttam. Na, hol vagy? Mi ez a hang? Nem tudom, mi ez a hang. Biztos tanár szenved, hogy vesztett. Hogy lehetek ilyen kancsal, hogy félreugrok? Szemlébe. Hogy lehetek majdnem megint. Jó, most nem szabad, jó. Oké, ez megvan végül is. Amúgy, hogyha tudtok ajánlani egy jó horror obbit, vagy valamit, nyugodtan írjátok le kommentbe, kíváncsi vagyok rá, hogy miért tudtok ajánlani. Nyugodtan, itt ez mi? Nem mondjuk. Mint a vadállat, hogy nem meghalunk. De hogy mit lövök mivel, azt nem tudom. Jó, átugoltam el az én. Nem is tudok forogni, nem voltam. Ezt megvoltam, és most mi van? Ennyi volt. Ott egy busz, oda kéne menni. Nem tudom. Szerintem igen. Iskolabusz. Tényleg, mert iskolában vagyunk, akkor ide kell, igen, itt a nyíl.
égni. Felülünk a buszra. De ki vezeti? Ezt meg szeretném tudni. Én vezetem. De tudok menni? Nem lehet. Ugrok egyet, azt hátul. És ha nem ugrok, csak megyek. Jó, én vezetem a busz. Ez az. Én vezetem a busz. Ez az. De nem látom ki, nem mindegy. És akkor ennyi lett volna ez a videó. Ahogy látom, egybe játék. Megérkeztünk. A vége. Vége. Na. Jaj, nem bírok kijönni. Jó vége lett. Na. Azért neki kéne jönnünk. Ha nem mondjátok. Így. Na így már jobb. El tudtam mozdulni. És akkor itt meg már ilyen hülyéskedni lehet. Meg minden. Jump. És gyorsaság. Visszamenjünk az iskolába, szórakozzunk egyet. Na, menjünk vissza, ha már itt vagyunk. Várj, fel tudok menni erre a hegyre? Jó, ahogy látom, nem. Na hát akkor, srácok, ennyi is lett volna ez a videó, én már nem megyek vissza a sulihoz. Úgyhogy akkor ennyi is lett volna ez a videó. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek. Ide bevágom, hogy mi a neve, pillanat. Szóval a neve a játéknak az itt van, ez a Greatschool Breakout Freeze Press on Hobby. Fogalmam sincs, akkor beadta nekem, én is úgy játszottam vele. Úgyhogy köszönöm szépen, hogyha ezt a videót megnéztétek, srácok. Hogyha tényleg tudtok, akkor írjatok kommentbe valami jó horror izéket. Úgyhogy köszönöm szépen, hogy megnéztétek. Sziasztok!